Segítik a hazatérőket, eddig 30-an költöztek haza, de több mint 2000-en regisztráltak már a Gyere haza fiatal programra. Új eljárás. Magyarországon először Nyíregyházán mutatják be a legújabb epeúti endoszkópiát a Magyar Gasztroenterológiai Társaság endoszkópos szekciójának vándorgyűlésén. Változó törvény, ezentúl kötelező megjelenni a vállalkozónak a békéltető testület meghallgatásain, aki ezt elmulasztja, több 10 000 forintos bírságra számíthat. Eddig 30-an költöztek haza, de több mint 2000-en regisztráltak már a Gyere haza fiatal programra. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Első körben 50 fiatal hazatérését támogatja a Nemzetgazdasági Minisztérium. A programba a külföldön élők egy internetes regisztráció után kerülhetnek be. Célja, hogy a hónapok vagy akár évek óta határainkon túl dolgozók hazatérését és itthoni munkába állását segítsék. A KSH adatai szerint megközelítőleg 355 000 magyar állampolgár dolgozik külföldön gazdasági okokból. A felmérés szerint az Egyesült Királyságban munkát vállaló magyarok körében a legmagasabb a felsőfokú végzettségűek aránya, ezért indította el a Nemzetgazdasági Minisztérium a Gyere haza fiatal programot, amelynek segítségével megpróbálják visszahívni az ott élő magyarokat. A programnak nincs életkori határa, nem feltétel a felsőfokú végzettség, de szakképesítés rendelkeznie kell minden jelentkezőnek. Elsősorban azokat szeretnénk hazahozni, akiknek az itthoni egzisztenciát is könnyen meg tudjuk teremteni, tehát azok, akik hiány szakmában szereztek valamikor ugye diplomát, vagy adott esetben szakmát idehaza vagy külföldön, és szeretnék azt idehaza kamatoztatni, és hát nyilván azok, akik elsősorban potenciálisan megszólíthatók, azok általában azok a fiatalok, 35 év alatti fiatalok, akik még nem alapítottak családot kint, persze ugye nem jelenti az, hogy csak ők, tehát nem zártuk le a programot senki előtt. A tervek szerint a későbbiekben több országra is kiterjesztik a programot, ilyen például Németország és Ausztria is, ahol ugyancsak sok magyar állampolgár él. Első körben 100 millió forintból 50 fiatal hazatérését támogatja a szaktárca. 30-an már dolgoznak Magyarországon a program keretében, több mint 2000 olyan érdeklődő van, aki regisztrált az OFA felületén, tehát ők már nagyon komolyan gondolják, és több mint 1000 munkahely áll rendelkezésre. Tehát azt gondolom, hogy a következő időszakban naponta fog nőni a ténylegesen hazakerültek száma, de hát ugye úgy, ahogy nehéz külföldön egzisztenciát teremteni, azt felszámolni sem egyszerű, tehát itt több hónapról van szó akkor, amikor valaki ugye véglegesen, vagy például ilyen problémák jöttek elő, hogy a pici gyerek van, akkor most idehaza be lehet-e, hogy lehet beíratni iskolába, nem ragozom. Tehát a célunk az, hogy a program úgy tűnik, hogy sikeres lesz, ezért bővíteni szeretnénk a forrás oldalról. Augusztus elejétől már vállalkozás indítását tervező, a program célcsoportjába tartozó fiatalok hazatérését is támogatja a minisztérium. Magyarországon először Nyíregyházán mutatják be a legújabb epeúti endoszkópiát a Magyar Gasztroenterológiai Társaság endoszkópos szekciójának vándorgyűlésén. A Nyíregyházi Józsa András kórházban napi rutinhoz invazív endoszkópos eljárás. Mind a betegségek diagnosztikájában, mind a kisebb műtéteknél használják az endoszkópot. Közel 230 szakorvos regisztrált az idei találkozóra, ahol előadásokkal, videóprezentációkkal készült a szakma. A belgyógyászat és a sebészet határterülete az endoszkópia. A belgyógyászati eseteknél ma már nem csupán diagnosztikai eszköz, hanem kisebb operációkra is alkalmas. Rendkívül nagy a fejlődés, nem csak a képalkotásban, tehát a kép minőség javításában az endoszkópoknak az egyre szélesebb palettája áll rendelkezésünkre, egyre több részét tudjuk elérni a gyomorbélrendszernek, erre felé megy, csak hát sajnos ez egy szegény szakma úgymond, mert rendkívül drága, és sajnos itthon nagyon-nagyon alul finanszírozott. A vastag és a vékony bél vizsgálataira alkalmas kapszula endoszkópot tavasszal mutatták be a Józsa András Oktatókórházban. A vizsgálatot az OEP jelenleg nem fogadta be, de a szakma dolgozik azért, hogy a bélrendszeri elváltozások felismerése ezzel a korszerű eszközzel elérhetővé váljon a betegek számára. Ez azért is fontos, mert a bélrendszeri betegségek sajnos egyre fiatalabb korban jelen vannak. A napi rutin nálunk már szerencsére az operatív, vagy úgynevezett invazív endoszkópos eljárás, de országosan is három
négy centrumban, az első 3-4 centrumban ezeket a vizsgálatokat tekintve benne vagyunk, és ahogy mondtam már korábban is, sok sebészeti megoldást váltunk ki ezzel az endoszkópos beavatkozással. A Nyíregyházi Kórház endoszkópos munkáját is dicséri az, hogy idén a vándorgyűlésnek a megyeszékhely adhat otthont. Másfél hónap múlva a 19,5 milliárdos tömbkórház projekt harmadik nagy egysége, a belgyógyászat is elkészül, ahol már korszerű körülmények között modern felszereltséggel dolgozhat a szakma, mondta el a főigazgató. Nagyon sokat beszélünk most az egészségügy ugye szakember problémájával, fiatalok itt tartásával. Azt gondolom, hogy az a fiatal, aki most idejön erre az osztályra, a szakmailag nagyon komoly, hogy mondjam, felkészül és nagyon komoly szakmai munkát fog látni. Az országos kongresszuson az egyik orvostechnikai cég a legújabb epeuti endoszkópiát itt Nyíregyházán mutatja be, Magyarországon először. Ezentúl kötelező megjelenni a vállalkozóknak a Békéltető Testület meghallgatásain az új, szeptember 11-től érvényes törvénymódosításnak köszönhetően. A testület munkáját egyszerűsíti és gyorsítja meg az új szabály. Az a vezető, aki a személyes megjelenést elmulasztja, több 10 000 forintos bírságra számíthat. A békéltető testületek, mint alternatív vitarendezési fórumok 1999-ben jöttek létre Magyarországon. Hatáskörükbe tartozik a fogyasztó és a vállalkozás közötti ügyek bírósági eljáráson kívüli rendezése, ilyen lehet például a termék minőségével vagy biztonságosságával kapcsolatos probléma. Ezeken a meghallgatásokon szeptember 11-től kötelező a vállalkozó személyes megjelenése. Elsősorban a békéltető testület alternativitását igyekezett kiterjeszteni, növelni ez a módosítás, ami azt jelenti, hogy a bepanaszolt vállalkozásoknak kötelezettségévé tette azt, hogy a meghallgatásokon olyan megbízottal képviseltessék magukat, akik alkalmasak arra, illetve feljogosítottak arra, hogy egyességet hozzanak létre. Ezek a megjelenése akkor a meghallgatáson a vállalkozás megjelenése akkor kötelező, hogyha megyénkben bejegyzett telephelye vagy székhelye van. Amennyiben a vállalkozás nem megyei, a személyes megjelenés helyett egy olyan válasziratot kell csatolnia a vezetőnek, amelyben a fogyasztó kérésének megfelelő ajánlatot tesz. Aki elmulasztja a megjelenést, méltányosság és mérlegelés nélkül kötelező bírságra számíthat. Újdonság a fogyasztóvédelmi törvénynek az, hogy jeleznünk kell a vállalkozás jogsértését a fogyasztóvédelmi hatóságnak, és a fogyasztóvédelmi hatóságnak pedig kötelező bírságkiszabási kötelezettsége van, ami azt jelenti, hogy a legkisebb összeg az 15 000 forint, kis, közép és mikrovállalkozás esetén ez 50 000 forintig terjedhet, és nagyobb cégek esetén pedig a nettó árbevételnek akár az 5%-ig is terjedhet a bírság. A törvénymódosítás utáni személyes találkozás ezentúl megkönnyíti és gyorsabbá teszi a békéltető testületek munkáját. Magas minőségű termelés folyik a nyíregyházi Michelin vállalatnál és a Legónál is. A Flamand Kereskedelmi Kamara vezetése mondta ezt Nyíregyházán a Nemzetközi Plátóprogram találkozóján. A rendezvényen elhangzott, a tapasztalatcseréket eddig is jól hasznosították a programban résztvevő cégek. Mindkét fél üdvözölte, hogy már 12 éve működik a kamarák között a plátóprogram. A plátó kapcsán a vállalkozások olyan kapcsolatokat építenek, amelyek segítik őket a szakmai haladásban. Az üzleti találkozókról, látogatásokról ismeretekkel feltöltődve térnek haza. A 10 fős csoport két nagy vállalatot látogatott meg Nyíregyházán. Két nagy céget látogattunk meg, köztük a Legót és a Michelint. Ahogyan mi tudjuk, ez a térség két legnagyobb cége. Mi ilyenkor sok mindent megfigyelünk és sok mindent megtanulunk a cégek üzletfilozófiájából. Most láttuk azt, hogy milyen magas minőségű termelés folyik itt, és ezt majd összehasonlítjuk, hogyan zajlik ez Belgiumban. Az ország keleti megyéjében a legnagyobb probléma a foglalkoztatás, mutatta be Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét a Kereskedelmi és Iparkamara elnöke Pekó László, aki kérdésünkre elmondta, a kis és közepes vállalkozások helyzete a gazdasági környezet hatására javult az elmúlt években, de sokkal jobb pozícióba kellene kerülnie a szektornak a most következő uniós pályázati ciklusban, hiszen forráshiánnyal küzdenek a hazai KKV-k. Ezek a pályázatok arra lesznek jó,
hogy akinek van jó ötlete és van jó lehetősége, azért nem mindegy, hogy kap egy 50%-os támogatást, és ez még hál' Istennek kiegészül azzal is, hogy ma forrás jutni sokkal olcsóbb. A kamara elnöke hozzátette, a jegybanki alapkamat és a növekedési hitelprogram nagyban hozzájárul a vállalkozások gazdasági fejlődéséhez, fejlesztéseikhez. Viszont nehéz megtalálni azt a szűk piaci rést, ahol versenyképes lehet egy vállalkozás. Akár 4-5 órás is lehet a határátlépés előtti várakozás a magyar-ukrán határon, mondta nyíregyházi tájékoztatóján a Jobbik Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei elnöke. A Dorján Béla kiemelte, a hónapok óta tartó helyzetet a többek között a határrendészek, valamint a vám és pénzügyőrök létszám hiánya okozza. A politikus szerint a keleti határátkelőknél dolgozók fizetésének növelésére, állománynövelésekre és a számítógépes rendszer modernizálására, kibővítésére van szükség. Nagyon sokan észrevehetik, akik járnak Beregsurány környékén, vagy akár Záhony környékén, hogy olyan technikai eszközök hiányoznak a határrendészet birtokából, amit egyébként lecsoportosítottak a déli országrészre. Indokoltan hozzáteszem, hogy nagyon helyesen, hiszen a déli országrész nagyon terhelt migráns kérdésbe. Ugyanakkor nem felejtkezhetünk el arról, hogy a keleti országrészre fog áttendálódni nagy valószínűséggel egy jelentős része annak a migrációs vonulásnak, amit most a déli országrészen megszüntettek. A Népművészeti Egyesületek Szövetsége által idén 29. alkalommal megrendezett mesterségek ünnepén a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei egyesület tagja, a tiszavasvári Kovács Béla faműves népi iparművész lett az év mestere. A népművészet mesterei saját alkotóközösségükön belül elismert, a környezetükre hatásgyakorló, jelentős hagyomány átörökítő és értékmentő tevékenységet folytató személyiségek. A népművészet mestere állami díjjal a népművészek valamely alkotását vagy életművét ismerik el. Kovács Béla faműves a fafaragásnak egy speciális ágazatával foglalkozik, az úgynevezett vájó technikával készíti tárgyait. Igyekszik hagyományos módon dolgozni, csak kézi szerszámokat, azok közül is lehetőleg a régi mesterektől megszerzett eszközöket használja. Kovács Bélát a Kölcsei Televízió nézői 2014. júliusában láthatták Munkakör című műsorunkban. A műsort szeptember 29-én kedden 19 óra 30 perckor megismételjük. Elmarad a Móricz Zsigmond Színház idei évadának harmadik bemutató előadása, helyette a színház történet leghosszabb ideje futó darabját, az Egérfogót láthatják a nézők. A döntés hátteréről hamarosan szólunk, előtte nézzük a híradó további témáit. Jól mutatkozott be a nyírbátori Majoros Bence új németországi csapatában. A 18 esztendős asztali teniszező a TTC Weinheim színeiben egy győztes és egy döntetlennel végződő meccsen van túl. A World Tour sorozat belgiumi állomásán pedig neves ellenfeleket győzött le, a napokban Magyarországon készülő játékos. Szombaton ismét hazai környezetben lép pályára a hétforduló után is 100%-os Nyíregyháza Spartacus. Mátyus János együttese 16 órai kezdettel a Putnokot fogadja a Városi Stadionban. A másik NB3-as megyebeli csapat, a Nyírbátor, a Felső Tárkány ellen szerezheti meg első győzelmét. Elmarad a Móricz Zsigmond Színház idei évadának harmadik bemutató előadása, helyette a színház történet leghosszabb ideje futó darabját, az Egérfogót láthatják a nézők. Ezzel a döntéssel a bérletes nézőknek próbáltak kedvezni. Szász János rendezésében Ibsen Hedda Gabler című drámáját pedig 2016. szeptemberben mutatják majd be. Szász János, a Hedda Gabler rendezője már augusztusban elkezdte a darab olvasó próbáit, de egészségügyi problémái miatt a bemutatót a következő szeptemberi évadra tették át. Helyettes Langer András rendezésében Agatha Christie az Egérfogó című előadását láthatják majd a nézők október 17-én. A Móricz Zsigmond Színház igazgatója a Veresegy Színházban már színpadra állította a darabot, amely több díjat is nyert. Az az előadás nagyon eljutott a közönséghez, eszéhez, szívéhez, ez a mániám lelkéhez, és azt gondoltam, hogy ilyenkor ez az a kivételes helyzet, amikor elő lehet venni valamit a tarsolyban, mert amúgy egy művész számára nem nagyon nagy kihívás ugyanazt megcsinálni még egyszer. De itt nem az én személyes boldogságomról volt szó, hanem arról, hogy a nyíregyházi Móricz Zsigmond Színháznak a bérlet kellett megmenteni. Az új előadás műfajilag részben hasonlít az eredeti tervben szereplőre. Egyrészt nagyon, másrészt meg nem nagyon. Ugye Ibsen drámája az egy ilyen pszichológiai, lélektani, szerelmi, szenvedés, erotikus házasságtörténet.
egy tragédia, és az a furcsaság, hogy az Agatha Christie persze krimi, amiben vannak pici kis szellemes részek is, de ennek a tragédiának a mélyén egy nagyon mély és régi 18 évvel ezelőtt családi tragédia áll, ami a krimi, ahogy megy előre, lassan kifejtődik ennek a családnak a szintén halállal és szomorúsággal vegyes története, és mire megtudjuk, hogy ki a gyilkos, felfejtődnek ennek a régi mélylélektani történetnek is a szálai. Az Egérfogó című előadást 63 éve játsszák, ezzel kiérdemelte a Színház történelem leghosszabb ideje futó darabja címet. Tombol a vénasszonyok nyara, csütörtök délután a hazai melegrekord is megdőlt. Az eddigi legmelegebbet Kaposváron mérték 1947-ben, akkor 35 fokig melegedett a levegő. Most viszont egy Szeged külterületén lévő állomáson 36,4 fokot mértek, így ez az új szeptember 17-i hőmérsékleti rekord. Az előrejelzések szerint még több felé mérhetünk 30 fok feletti hőmérsékletet. Az Országos Meteorológiai Szolgálat elsőfokú figyelmeztetést adott ki Magyarország 7 megyéjére, köztük Szabolcs-Szatmár-Bereg megyére is, hiszen a napi középhőmérséklet 25 fok felett alakult. A következő napok időjárásáról többet megtudhatnak a híradó után időjárás jelentésünkből. Jól mutatkozott be a nyírbátori Majoros Bence új németországi csapatában. A 18 esztendős asztali teniszező a TTC Weinheim színeiben egy győztes és egy döntetlennel végződő meccsen van túl. A World Tour sorozat belgiumi állomásán pedig neves ellenfeleket győzött le a napokban Magyarországon készülő játékos. Szűk két hetet Magyarországon tűrt Majoros Bence, aki augusztus elején utazott el új állomáshelyére, az egyik legnevesebb európai edzőközpontnak számító németországi Oschenhausenbe, ahol többek között Szudi Ádám társaságában edz, a meccseken pedig a harmadik ligás Mannheim csapatát erősíti a 18 esztendős játékos, aki, mint elmondta, már berendezkedett új otthonában, sőt már túl van a bemutatkozáson is. Volt két liga meccsem, az első az 5-5 lett, a második pedig 6-2 nekünk. Az első meccsen 4-0-ra vezettünk, aztán abból lett 5-5, az egy picit rosszul érintett, legalábbis engem, mert szerettem volna nyerni, de így pláne 4-0-ra ez így kicsit rossz volt, de igazából jó volt, mert nyertük a páros, én nyertem egy egyénit, és buktam egy meccset 3-2-re. Az első meccsen így, hogy új klub, meg új társaság, kicsivel több stressz volt bennem, úgyhogy ezért volt egy picit nehezebb, de viszonylag jól ment a játék. Aztán másnap nyertünk 6-2-re, ugye, ott szintén nyertük a párost, és két egyéni mérkőzést tudtam megnyerni, ami igazából elég jó, mert két jó játékost vertem meg 3-1-re. Ott már kifejezetten nagyon jól ment a játék, úgyhogy nagyon pozitív élménnyel jöttem haza. A hazautazás előtt Bence a World Tour sorozat belgiumi állomásán állt asztalhoz. 21-ben nem nagyon ment a játék, igazából a felnőttnek az elején sem nagyon. Az elején nem nagyon éreztem, aztán hála Istennek belejöttem, és egész jól ment, sőt nagyon jól. Aztán sikerült megvernem a világon és a 100% helyezett Matthias Carlsson, döntőszett 20-18-ra. Szóval nagyon nagy meccs volt. Aztán megvertem a belga felnőtt bajnokot, Jean Laurikot 4-1-re. Az is nagyon-nagyon jó volt. Aztán kikaptam a világon is a 90. helyezett Kenji Matsudairától egy viszonylag szoros meccsen, de hát nyilván megérdemelten nyertő. De én annak is örültem, hogy tényleg tudtam vele játszani egy elég szoros meccset. Majoros Bence a jövő hét közepéig Nyírbátorban készül, majd Budapesten csatlakozik a válogatott kerethez. A német csapatbajnokságban ebben az évben még 7 meccs vár a nyírbátori nevelési játékosra, aki egyéni a romániai ifjúsági Európa top 10-es és a magyar felnőtt top 12-es versenyen, valamint a franciaországi ifjúsági világbajnokságon áll majd asztalhoz. Szombaton ismét hazai környezetben lép pályára a hétforduló után is 100%-os Nyíregyháza Spartakusz. Mátyus János együttese 16 órai kezdettől a Putnokot fogadja a Városi Stadionban. A másik NB3-as megyebeli csapat, a Nyírbátor, a Felső Tárkány ellen szerezheti meg első győzelmét. Hétforduló után is 100%-os a Nyíregyháza Spartakusz az NB3 keleti csoportjában, igaz, ezt még a Kazincbarcika és a Cigánd is elmondhatja magáról. A Spari legutóbb Törtei, Rezes, Kosztics és Pöröskei góljaival 4-0 nyert Felső Tárkányban. Továbbra is gödörben van a Nyírbátor, amelyen úgy tűnik az edzősere sem segített, az idéglenesen Tóth Tibor által irányított gárda Cegléden szenvedett 7-0-ás vereséget.
A tabella élén a 21 pontos Nyíregyháza Spartakusz áll, megelőzve a szintén 21 pontos Kazincbarcikát és az egy meccse kevesebbet játszó 18 pontos Cigándot. A Nyírbátor 2 pontjával az utolsó előtti helyet foglalja el a táblázaton. A 8. fordulóban a Nyíregyháza Spartakusz a Putnokot, a Nyírbátor pedig a Felsőtárkányt fogadja. Mindkét mérkőzés szombat délután 4 órakor kezdődik. A további párosítás: Jászberény Cegléd, 60 Somosese, Kazincbarcika Cigánd, Tiszaújváros Újpest 2, DVSC de a Sztája és DVTK2-re adsz. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. Eddig 30-an költöztek haza, de több mint 2000-en regisztráltak már a Gyere Haza Fiatal programra. Első körben 50 fiatal hazatérését támogatja a Nemzetgazdasági Minisztérium. A programba a külföldön élők egy internetes regisztráció után kerülhetnek be. Célja, hogy a hónapok vagy akár évek óta határainkon túl dolgozók hazatérését és itthoni munkába állását segítsék. Magyarországon először Nyíregyházán mutatják be a legújabb EPE úti endoszkópiát a Magyar Gasztroenterológiai Társaság endoszkópos szekciójának vándorgyűlésén. A Nyíregyházi Józsa András kórházban napi rutin az invazív endoszkópos eljárás. Mind a betegségek diagnosztikájában, mind a kisebb műtéteknél használják az endoszkópot. Ezentúl kötelező megjelenni a vállalkozónak a békéltető testület meghallgatásain az új szeptember 11-től érvényes törvénymódosításnak köszönhetően. A testület munkáját egyszerűsíti és gyorsítja meg az új szabály. Az a vezető, aki a személyes megjelenést elmulasztja, több 10 000 forintos bírságra számíthat. A Kölcsei Televízió híradóját látták pénteken, a legfrissebbekkel hétfőn este jelentkezünk. E heti hírösszefoglalónkat pedig holnap, azaz szombat este láthatják. Híreinket addig is megnézhetik honlapunkon. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, kellemes hétvégét kívánok. Viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, záporokkal. Szombat estig a Kárpát-medence nagy részének időjárását még meleg levegő alakítja, csupán a nyugati területek fölé érkezik az északnyugatira forduló széllel néhány fokkal hűvösebb levegő. Éjjel kevés fátyol és gomoly felhő várható, zápor elvétve előfordulhat. Reggelre általában 17 fokig csökken a hőmérséklet. Kevés fátyol és gomoly felhő várható, majd késő délutántól megnövekszik a felhőzet, az esti óráktól főleg a körzet nyugati részén már előfordulhat egy-egy zápor és zivatar. Az északi szél időnként megélénkül, de zivatarok környezetében átmenetileg erős viharos széllökések is lehetnek. Délutánra 29 fokig emelkedik a hőmérséklet, melegfronti hatás van térségünkben. Vasárnap tovább gyengül a nappali felmelegedés, többnyire erősen felhős lesz az ég, és sok helyütt számítani lehet esőre, záporra, helyenként zivatarra, erős vagy viharos széllökésekkel. Hazánk egyes részein jelentős mennyiségű csapadék is hullhat. Hétfőn napközben egyre több felé felszakadozik a felhőzet, egyre inkább keleten valószínű a csapadék. Kedden csak néhol és a hét közepén szorványosan alakulhat ki zápor, zivatar.